És mekkora veszteséggel számol, uram? 5%-kal a saját zárótűzünk végez, ez nagy lelkűtét. További 10%-kal a senki földje, és 20% akad a sodronyon. Így a maradék 65%-nak marad az alja munka. Újabb 25%-kal számolhatunk a dom tulajdonképpeni bevételekor, ám így is több mint elég emberünk marad a megtartásához. Tábornok, ön azt mondja, az embereim fele odavész. Bizony, ez szörnyű ár érte, ezredes, de megszerezzük a dombot. Gondolja, uram? Öntől függ, ezredes. Franciaország egésze. Uram, az ütegparancsnok nem hajlandó a parancs teljesítésére, csak is, ha írásos aláírt parancsról van szó. Ide a telefonnal! Igenis. Itt miről, tábornok? Itt az ütegparancsnok, uram! Csapataink fellázadtak és nem mozdulnak. Nyissanak azonnal tüzet! De uram, nem áll jogában parancsba adni bajtársaim kivégzését, ha csak teljes felelősséget nem vállal az ügyben. Russzó kapitány, megtagadja a parancsot? Ennek végrehajtásához írásos parancsra van szükségem. Uram, ha netán meghal, hová kerülök? Kivégző osztag elé holnap reggel, ezt vegye tudomásul! Adja át a parancsnokságot, le van tartóztatva! Miért vannak itt még mindig? Tűnjenek innen! Lehetetlen, uram! Vinyonőr nagy halál! Ki az árokból? Nyomás! Gyerünk! Újabb nekifutás! Ki az árokból? 3-szor próbáltuk, nézzen rájuk, Rendben uram! van, megpróbáljuk újra! Ki az árokból? Rohamra! Nem megy, uram! Potyognak vissza! Uram! Tisztelettel jelentem az ezredes úrnak, hogy a parancs méltánytalan! Lehetetlen! Lehetetlen, uram!